Új építésű lakásban gondolkozol? Akkor mutatok pár érdekes számot. 2025 első háromnegyedévében majdnem 20 000 lakásra adtak építési engedélyt, ebből közel 8 000-et Budapesten. A következő 2-3 év lakásait most tervezik és most engedélyezik. Mit jelent ez számodra? Relatív kevés új építésű lakás van a piacon, de dömping következik, és a legjobb projektek nagyon gyorsan elkelnek. Hol pörögnek legjobban Budapesten az új építésű ingatlanok? Az engedélyek száma a 11. és a 13. kerületre koncentrálódnak javarészt. Több ezer új lakás van tervezőasztalon. 11 éve dolgozom nagyértékű és új építésű projekteken. Napi szinten állok kapcsolatba fejlesztőkkel, kivitelezőkkel és bankokkal. Így nagyon gyakran már a piacra lépésük előtt értesülök a legújabb projektekről. És ez miért jelent lépéselőnyt neked? Nagyobb választék, jobb pozíció árban és feltételekben, és az mit jelent? Jobb áron tudsz venni jobb lakást. Ha szeretnél értesülni a legújabb projektekről, kommenteld a keresszót, és már küldöm is azokat a projekteket, amiket érdemes megnézni.